Sziasztok! Hát lett tűzijátékom, megcsináltam kukát ebbe a kis szünetidőbe. Ez minek volt? Ezt minek csináltam? Akkor elvesztem a tűzijátékom. De tényleg, ez miért vesztettem el a tűzijátékom? Szerintem ez már itt veszélyes az én kezembe. Tudja, veszélyes. Szia, Jani, aki buggy. Szia, Jani, aki buggy. Tudnak az cuccaim, azóta egy ládarendezést is csináltam. Vannak olyan ládáim, amik üresek. Menjünk is fel megint. A templomhoz takácsuk. Ja? Szerintem már tudok már. Hol vagy? Csak engem ölni, te! Hallak valahol. Eltalállak. What the fuck? De soha többé nem lesz élő. Falusítom most ott. Mert a sajtos tejfölös lángossal megeszem. De! Ez hol van? Ja! Nem is számítottam. Ez ki tud? Azt hittem már, hogy van. Áldál szét. Nem tudnék megtalálni. Van békönöm? Nincs. Nincs nyílam. Ouch, ez azért nem volt szép. Bárcsak szívülős lesz volna, és megkaptam volna szép. Ez nagyon... ahol inkább most nem nagyon szép. Azt hiszem, hogy ezt nagyon elbakiztam. Mi? Ja, tényleg a víz fel fogja robbani. Jani! Hú, most jött a nácsak. Miért nem ezt elmúlsam. A putit majd útközben próbáljuk, hogy ez mi. Az életmentés poti, akkor ezért ilyen erősek a vicsek. Az ott meg mi? Ja, tényleg, amikor még régen építettem a hajókat, azokat már még nem vettem fel videót. Ezért az égi helyűre egy kicsit lefőítő, hogy nagyon sokat küldöttem itt vele. Shulker box. Van bős. Mit mondom, elhozom. Nincs valami fotifű. Pont ezt kerestem, pont ezt! Ez az, szerintem senki nem szészedni, nem ezt elhoztam bárki is.
Ha jó. Attól félek, hogy itt lásk, akkor meg víz lesz is meg. Jövök el ez a hajó. Inkább vissza. Oh. Nem mondd el le itt nálam, már írja le kommentbe. Itt van. Na vissza. Jó keveset ad ez a része. Keveset ad. Mondjuk állj, keljél fel, és én alszom mondjuk előbb el. Hát, hogy így kezembe. Garama and Madunda. Van olyan. Hát, csak nem tudtam mondani, hogy mondom szó. Hát, vagy van ilyen szó. Hát, nem tudom. Srác, írjátok le kommentbe, hogy szerettek a Hey! A nagyon sokat dolgoztam. Szaladjunk. Szaladás! Szaladás előttem. Jó. Ezzel nagyon sokat dolgoztam. Nagyon sokat dolgoztam. De miatt te lehetsz a hiba. Tam 4 gyéram! Legalább úgy is kéne. Húha! Aha. Ezért ezt csináltam. Figyeltem, hogy milyen enchantment. Ez itt mi? Jó, csinálok ideig arra. Hát, nem tudom, csinálok egy kis titkot, a föld alatt, mint egy vákon, igen, mint egy vákon, mint egy tanítő, mint egy senki nem lenne észre.
Ki egy kis szén. Hogy ezen van széltek. Tök jó. Soha nem láttam ilyet. Rekomendbe, ha te már láttatok. Ezeket a kezeket be. Hé, te óka. Azért álljam magam el, tehát ezt van. Részletet olyan meg tudnám. Akkor nagyon örültem, amikor megfogtunk be a részletet, egyből megfogtam és besértem fel a Minecraft-ba. De jó volt, amikor ez volt. Hogy meghallottam, olyan jó örömet hallottam, hogy mi az a rész. Játszottam a Minecraft-t, de egyszerűen meguntam és abba hagytam. Hát 1-3 éve biztos abba hagytam. De hogy meghallottam, hogy jött a részet, gondoltam, jövök, aztán veszek fel, plusz a részletben, hogy sráckodjunk meg. Sajnálom, hogy senki engem mindenki az iskolamba, mert még iskolás vagyok. Tehát késő vagyok, hogy senki nem elvessen ki. Így mondtam nektek, nem szabad egymáskire. Én úr is asszonyjával. Egyesen lefelé mindenki azt mondja, hogy megszedem a Minecraft szabályait. Szerinted kis ez megszegés? Hogy nincs, amivel megfulladnék. Van hamak. Ez szerintem so. Yo, gunpowder. Sziasztok! Most vége lesz a videónak. Ebben a videóban mindenki fel! 10 feliratkozó után jöhet a következő rész!